Nem volt zökkenőmentes az elektronikus útdíjrendszer júliusi indulása. A kiépítésre szánt 2,5 hónap kevésnek bizonyult, és nem volt ez üzem sem, fogalmazott a Magyar Kereskedelmi és Iparkamara alelnöke Győrben, fuvarozóknak rendezett fórumán, ahol az elmúlt 3 hónap tapasztalatait összegezte. Hozzátette, a technikai nehézségeket folyamatos egyeztetéssel próbálták kijavítani, és a munka még nem ért véget. Most is kapcsolatban állunk a minisztériummal, az állami autópályakezelővel, nem értünk a végére. Tehát szeretnék megnyugtatni mindenkit, látjuk a problémákat. A feladat most az, hogy minél jobb környezetet teremtsünk a szolgáltatást igénybe vevők számára. A használatarányos útdíjrendszer egyik sajátossága az, hogy a fuvarozónak előre kell feltölteni egyenlegét. Ez azért jelenthet gondot, mert a fizetés és a fuvardíj beérkezése között több hónap telhet el. A felmerülő költségek finanszírozásában egy Európában is egyedülálló hitelkonstrukció segíti a szolgáltatókat. Ingatlan fedezet nélkül, kezes nélkül, árbevételi korlát nélkül, kezdővállalkozás is megkaphatja, gyors az elbírálás. Egyetlen egy kis kritikai észrevételünk van, hogy egy kicsit elkésett olyan értelemben a dolog, hogy szerencsésebb lett volna, ha nem augusztus 20-án nyílik meg a lehetőség, hanem július 1-én. Vereckei Zoltán azt mondja, nem igazolódtak be azok a félelmek, hogy az új rendszer bevezetése miatt tömegesen mennek tönkre fuvarozó vállalkozások. Többletköltségeiket ugyanis áthárítják partnereikre, akik tudomásul vették a megnövekedett terheket.